A Dunaújvárosi Kohász Kézilabda Akadémia kiválasztó napot tartott október 23-án, szombat délelőtt 10 órától, melynek helyszíne a Városi Sportcsarnok volt. A próbanapra a 2006 és 2009 között született lányok jelentkezését várták. Stábunknak Kovács István, az utánpótlás szakmai vezetője adott bővebb információt a kezdeményezésről. Elég széles spektrumon gondolkodunk, keressük a 2006-os, 7-es, 8-as, 9-es születésű lányokat. Igazából azért is, ha valaki még általános iskolás és nem egyből fog hozzánk jönni, szeretnénk róluk adatokat, későbbiek során visszahívni őket. Tehát ez az első rendezvényünk idén, de abban gondolkodunk, hogy még legalább két rendezvényt fogunk szervezni a lányoknak. Még egy kiválasztott, illetve hogy akit végül kiválasztottuk, még egy ilyen tehetségkövetést, egy gondozást. A szakmai vezető elmondta, a válogató több részből áll, bemelegítés, technikai és kondicionális felmérések, egyéni felvételi beszélgetések és végezetül egy közös játék vár a jelentkezőkre. Négy fő részre bontanám a mai napot. Először egy technikai felmérésem vesznek részt, aztán az erőléti edzők segítségével kondicionális felmérésen, utána kapnak egy ebédet, amire nagyon büszke vagyok, hogy meg tudjuk őket vendégelni, azt gondolom, hogy ezzel is az egyesületünk hírnevét tudjuk öregbíteni, és utána lesz a felnőtt játékosokkal egy felvételi elbeszélgetés. Kovács István hozzátette, a próbajátékon résztvevők a közös mérkőzés megelőzően megismerkedhetnek a felnőtt együttes tagjaival is. Lányokat meg tudják kérdezni, hogy mennyire motiváltak a kézilabda irányába, mennyire gondolkodnak komolyan abban, hogy a Dunaújvárosi Kohász Kézilabda Akadémiánál folytatják a sportpályafutásukat, és a végén pedig lenne egy közös játék, ahol föl tudjuk mérni a döntési szituációkat, játékhelyzeteket. Közben a szülőknek, az iskolánk, hogy a városunk prominens személyiségeit hívtuk meg, három iskolaigazgató is fog nálunk tájékoztatót tartani a szülőknek azzal kapcsolatban, hogy esetleg, hogyha a gyermekük és mi is kiválasztjuk a gyerekeket, ide szeretne jönni, akkor a városunk milyen képzési profil tud biztosítani a gyerekeknek. A Dunaújvárosi Kohász Kézilabda Akadémia toborzójával kapcsolatban bővebb információt a csapat hivatalos honlapján találhatnak az érdeklődők.